Imádsággal fejezzük be itt a gyászisten tiszteletet, amelyre megkérem Gál János testvért, a gyülekezet vezetőt, hogy imádkozzon hangosan. Szívünkben megszomorodva, de élő reménységgel állunk itt Margitné koporsója mellett. Jó Istenünk, abban a hitben, hogy ő hazaérkezett. Köszönjük neked az ő példás életét, hitét, ragaszkodását, az elmondott imájait. Köszönjük neked, Urunk, hogy te hatalmas és mindenható Isten vagy. Uram, megvalljuk, hogy nem a halálé az utolsó szó, és hiszem azt, hogy mindannyiunk számára készítettél helyet, akik benned hiszünk és reménykedünk ott, ahol te vagy, és vágyunk veled találkozni. Istenem, kérlek, segíts bennünket végig menni ezen az úton. Óvjál meg a botlástól, az eleséstől, a visszafordulástól. Adj erőt, Urunk, mindvégig kitartani. Imádkozok a gyászoló családért. Imádkozok a Boriskáért, az unokákért. Imádkozok, hogy Margit nének a példája hadd adjon maradandó nyomot az ők életükben is. És az elhangzott imák, amiket családért mondott, bárcsak meghozna a gyümölcsöt. Urunk, ezért imádkozunk, mert még van lehetőség, van remény, van lehetőség újra kezdeni veled, visszatérni hozzád. Imádkozok ezért, Uram, hogy történjen meg, engedd meg ezt meglátni az ő életében, az ő halálában ezt a csodát. Köszönjük, hogy meghallgatsz, az Úr Jézus nevében kérünk. Amen. Amen. Amen.